Ez a Sláger reggel. Jó reggelt kívánunk! Akkor hát most már mindenkinek van hangja? Mindenkinek van neked mindene. Tessék parancsolni. De mindegy. Várjál, intézkedünk. Nagymama, miért olyan nagy a füled? Így. Most már mindenkinek van hangja, füle. Mindene. Őrület. Guten Morgen. Jön majd az a bizonyos Valentin-napi meglepetésünk. Elég komoly feladatra vállalkoztunk. A távollétedben, a nevedben is bevállaltuk ezt a dolgot, hogy valakinek szeretnénk... Hát nem tudhatod, hogy most jön. Szóval valakinek, vagy valakiknek életre szóló emlékész szeretnénk varázsolni ezt a mai napot, egy párnak, egy szerelmes párnak, hogy pontosan kiknek, ezt majd még itt együtt kitaláljuk, mert ráadásul az volt a vállalás, hogy intézünk egy szerenádot. Tehát, hogy meghívunk mondjuk ide a stúdióba gyorsan, ha be tudunk ugrasztani valakit, valamelyik népszerű hazai énekest, vagy nem tudom, együttest, akkor ugye egy szerenáddal, vagy egy dallal felköszönti az illetőt. Úgyhogy majd ma azt hiszem sokat fogunk telefonálni, vagy nem dallal tudom. felköszön, de az illetőket, nem egy pár? Hát az egyik jelöli a másikat, tudod. Igen. Tehát így lehetett jelentkezni. Úgyhogy az egyik, az nem tudja, hogy mit tervez hogy a az másik. egyik nem... Hát, jó, akkor most már értem. De érted, az a buktat, hogy az a baj, hogy most még az énekes sem tudja, vagy zenész, vagy együttes, tehát, hogy tulajdonképpen ma reggel, amikor fölkeltem, akkor kristályosodott ki, hogy lehet, hogy kicsit túlvállaltuk magunkat. Figyelj, én azért nem aggódtam, mert a Csabi a túl szexi lányt bármikor elénekli. Tehát, hogyha igen, te vagy a Jolly Joker, te vagy a Plan B, te vagy a B tervünk. Tudsz énekelni, táncolni. Bármit el tud énekelni. Hát még nem tudjuk kinek. Jó, de várjatok meg, kicseng. Sztoriba vagy. Jó, várjál, kicseng, Kukát hívtam. Halló? Szia, itt a Sláger reggel, Kuka. Igen. Itt van a Cilla. Jó reggelt. Az Oli. Jó reggelt. Meg a Petra. Szia, jó reggelt. Várj, a Petra is itt van. Igen. Pillanatra nem vettem észre. Tudom, ilyen észrevehetetlen vagyok, semmi baj. Szevasztok! Ilyenkor már talpon vagytok? Hát, 6-kor kezdjük ugye a műsort. Figyelj, nem akarunk kertelni, a segítséget szeretnénk kérni. Te most merre jársz? Én éppen nem vagyok otthon, úgyhogy nem tudok medencét ásni, hogyha ez lenne a feladat a mai napon. Nem akarok indiszkrét lenni, de te most merre jársz? Feleségemet elraboltam egy Valentin napozásra. Tegnap mi meghúztuk azért az estét, mert már ide kijöttünk. Pozsonyba, ahol én gyerekkoromban voltam utoljára. Akkor ez asszonykával vagy? Igen, asszonykával vagyunk, mert meg akartam neki mutatni, hogy milyen egy igazi pozsonyi kifli, hogy azért ne csak a hazait lássa mindig. Figyelj, akkor most nincs időnk magyarázkodni, de sajnos le kell, hogy mondjuk rólad, neked meg le kell mondanod egy jó kis buliról, de hát ez van. Na, álljunk csak meg, milyen buliról van szó? Hát erről nem szólt nekem senki, de miért nem szóltatok? Hát akkor lemondtam volna az utazást, azért a buli az mindig fontosabb. Nehogy már itt Valentin napozgassunk csak úgy, hogy van egy buli közben. Hát pedig képzeld el, hogy most jöhettél volna szeredeltozni egy hallgatónknak, akit Valentin napra szerettünk volna ezzel meglepni. De hát miért nem szóltatok? Őt is elhoztuk volna magunkkal ide az útra. Hát azért elfért volna a szobába, akkor a szobát vettünk ki, hogy elfért volna ő is. Hát figyelj, nem akarom lefitymálni a pozsonyi utatokat, de mi a hallgatónkat majd Máltára repítjük el másodmagával. Akkor viszont ő vigyen magával minket Máltára, akkor haza tudunk menni, mert Pozsonyban 1,5 óra múlva otthon vagyunk. Kukám, ábrádozni lehet, mi köszönjük neked, most egyelőre elbúcsúzunk, szevasz! Hello! Szevasz, hát akkor az ennyi. Köszönjük, sziasztok! Csabik, ez a szerencsés. Hát, nem akarsz inkább te hagyjuk a Csabinak. Pozsonyi kiflit nem sikerült megcsípnünk. Böki egy harmadik. De tényleg. Jó. El vagyunk itt. Jó. Elszórakozunk. Ez így jó lesz. Azért jó, figyelj, hány napig csináljuk ezt, csak kérdezem. Jó, hívd, most nem nézek oda, legyen ő. Jó, ha ő se ér rá, kicsit akkor... megpróbálom, hát ha szerencsésebb egy szerelmes dallal? Jaj, Közöli. Szóval most nem mondod komolyan. Közben mi? Visszatértél? Hello? Zoli megérkezett, igen. Van! A Zsófi kellett hozzá. Mautner Zsófi kellett hozzá. Van fellépőnk. De van. Van fellépő. Most elárulod, hogy kicsoda? Még kicsit... Nem mondod el? Nem, de ráér, tehát, hogy tud nekünk segíteni, mennyi 8:30, ez 7 perc múlva, azt mondta neki, hogy körülbelül 1 óra múlva, és azt mondta, hogy ott tud lenni, ahol ott kell lenni. És most folytatódik a Sláger reggel. 9 óra nem tudom hány perc, az autóban ülünk, itt van Pordán Petra. Somogyi Zoltán. És öreg rádiós Cilla. Zoli, ne nyomd annyira a gáz! Mert már úton vagyunk, majd mindjárt eláruljuk, hogy hová megyünk.
Tényleg oda megyünk, lesz ami lesz, figyeljetek, ezt imádom. Sodródunk az eseményekkel, jó reggelt kívánunk, Budaörsről jelentkezünk, most más is elárulhatjuk, ide értünk időben, és itt vagyunk, megcsináltuk. Hát igen. És itt áll mellettünk Brigi. Szia Brigi, egy bemutatkozást kérnénk. Sziasztok, jó reggelt, Hok Brigitta vagyok, és a férjemet fogjuk meglepni, aki... Mi a legszebb emléketek, amit írtál nekünk a valentinapi játékunkra? A Las Vegas-i esküvőn. Las Vegasban volt az esküvőtök. Én már, bocsánat, elvesztettem a fonalat, mert tudod, egy csomó üzenetet mentünk végig ma reggel, mert próbáltunk mindegyikhez előadót keríteni, és ugye zsinórba hívtuk a kedves énekeseket, együtteseket, senki nem ért rá, és így jutottunk el a ti üzenetet ki, és én már elvesztettem a fonalat. Szóval a Las Vegas-i esküvő, ez mikor volt? Hát ez már 15 éve. De ezt vehetjük komolyan, vagy úgy képzeljük el, mint abban a filmben, amikor elmennek Vegasba? Nem, vehetjük, hoztam bizonyítékot. Ja, jó, és akkor nem egy... Nem, bár ennek sztoria van, tehát nem olyan... Nem egy tervezett dolog volt, de azért... Hát azért, mert tudod, Vegasban van az, hogy itt kicsit megvadulsz, és azt mondod, hogy gyere, elveszlek. Ti is kicsit megvadultatok? Mi nem vadultunk meg annyira, ezt szerintem csak az amerikaiak tudják megcsinálni, hogy kicsit megvadulnak, tehát hát helyinek kell lenni. De várj, de ez hivatalos, mert Csabi is erre kérdezett rá, hogy... Abszolút jó, ez a Vegasban kötött esküvő, az a világon mindenhol érvényes. Te is összeadtak itthon is? Nem. Nem az kell, egy az van. Csak egy, igen. Tehát lehetett honosítani. Így van. 15 éve. Csak honosítatni kellett, és megkaptuk a Magyar Anyakönyvi kivonatot hozzá. És, de itt ismerkedtetek meg Igen. Olyannyira, hogy itt. És itt a munkahelyen. Igen. Ja, ezt egyébként eláruljuk, a Metro áruházban vagyunk konkrétan Budaörsön, tehát ő is itt dolgozik, azért kellett ide jönnünk. Igen, ő egy informatikus fent a központon, és annak idején még 15 éve még én is itt dolgoztam. És akkor itt... De már nem? Már nem. És hogy ismerkedtetek itt meg? Hát a munka miatt. Te az Olival hagyd Brigi, elő tudjuk őt keríteni? Tehát itt nem tudom, hogy hangos bemondóba tudják bemondani, vagy telefonon? Hogy hívják őt? Hok Tibor. Hok Tibort várjuk, de ide jövök a recepciós múlthoz. Jó napot, a Sláger FM-ből. Bocsánat, Hok Tibornak tudnánk szólni telefonon, hogy jöjjön le ide a recepcióhoz? Teljesen olyan izgalomban van. Mikrofon, de nem a kolléganő. Közben intézzük, akkor zene, és jelentkezünk hamarosan. És közben szakítsuk meg a zenét adásban, mert hogy igen, zenét kérnénk, mert hogy megérkezett Tibor, és itt van mellettünk Dr. Béres, mert ő a fellépőnk. Hey, hát Tibikén boldog Valentin napot, elmélyedesít a Dr. Béres! Hát gyerekek, itt vagyunk, amíg ízlejük egy hit levelet. Nyugodtan fel lehet kérni ezt a gyönyörű hölgyet, Tibikém. Hát milyen csodás hangulat! Na figyelj, Tibi, gyere, meséld el, gyere, meséld el, hogy jól szépiről énekel. Naplementében beúzottunk, bolondoztunk, csókoloztunk, szívem megdobbant, felrobbant, elloptad a buzó, ki elpattant, teli testem, én megbontottam, nem rontottam. Nem láttam jönni, hogy mi fog jönni, hogy egy örökbőrünk el fog megköltözni, táncoljunk egy életet át. Remélem, Tibi, boldog vagy már! És itt a Dr. Béres, a gépen nem homályos pont, hogy éles, emlékszem, kettesbe maradtunk, és Las Vegasban valamit tudattunk. Az alányok hiatul partodán, úszom érted a Balatont, tombol a nyár, gyere ide már, egy kicsit érezd a Valentin napot, amit érzek, túlmegy a szavakon, a falakon átmászva, most megmutatom, hogy akarom a szerelmet. Maratoni Lászlóri 20 éve! Akkor szeretnénk látni a kollégáktól a kezeket, szevasztok, hely! Csongolom mindenki! Tibinek és a Briginek egy óriási nagy tapsot! Hey! A szívem csak téged, akkor Tibikén énekelj! És én? Hol van az a lány, aki tudja? A szívem csak téged, mindig ugyanúgy csak én, de nem találok, mikor itt leszel és én. Sajnos a Nautonnal készültünk, de a végén csak az Dr. Béres kaptuk meg. Szegény ember vízzel főz, azt kell, hogy mondjam. Tibi, meglepődtél? Meg. Igen, nagyon meglepődtem. Semmiről nem tudtál?
Semmiről se tudtam. Mondta az asszony, hogy be kell mindenképpen jönni dolgozni, ma nem lehetek home office-ba, úgyhogy de csak ennyi. Akkor Brigi nagyon tud titkot tartani, nem tudom, van... Nagyon nem gondoltam volna, hogy ennyire nehéz titkot tartani senkinek nem mondtam, mert egyetlen egy embernek, ott áll egy kedves barátunk, Ákos, akinek a segítségére szükségem volt, de senki másnak is, majd beleőrültem. Soha nem titkoloztál még a férjed előtt? Nem. Soha nem titkolozott még előtte? Ezek szerint nem, de ez jó hír szerintem. Abszolút. De várj, most pont tetten érted, hogy ezek szerint mégis. Igen, akkor ki tudja még miket csinált, ugye a múltban? Nem, tényleg nagyon nehéz dolog titkot tartani. Olyan dolog, pláne ha nagyon izgatott vagy, pláne ha nagyon jó dologról van szó. Hát ezért nem mentem én se papnak, megmondom őszintén, ugye? No, hát a helyzet az, hogy nem csak a szerenádámat ijetek, hanem van még egy csomó ajándékunk. Csabikám? Hát az egyik és legfontosabb, hogy el fogtok tudni Ez már önmagában. De hogy képzeld el, hogy el fogsz tudni repülni Máltára 3 napra, majd a többit elmondják, hogy nagyon érdekes, angol nyelvtanfolyamot is lehet, bármi lehet, úgyhogy ez az egyik. Hát konkrétan, bocsánat, tehát akkor repülőjegy, ugye 3 éjszaka szállással és reggelivel, a Visit Malta, a Hotel Verdi és a repjegy.hu jó voltából. Voilà! Ezen kívül egy csomó pálinkás csokival tudok szolgálni. Pálinkás csokival? Egy 50 000 forint értékű csokoládé válogatás a feliratos csoki jó voltából. Konkrétan? Köszönjük szépen, szuper! Nagyon. És még ékszer is van ám, bizonyám. Ja, egy halom 20 000. Csabi, nem nyúlhatod le. Mindjárt mondom neked, egy halom 100 000 forint összértékű ékszervásárlási utalvány a Schmux ékszer jó voltából. Jó? Köszönjük szépen, nagyon szuper. Szépen köszönjük. Ezek 20-asokban vannak, szét tudod osztani. Szerintem, mert Vegazban nem meg. volt olyan ékszerünk, amit így nagyon... Kicsit most te vagy zavarban, azt látod. Most, hogy kezdünk a végére érni, valahogy így képzelted ezt az egészet? Nem tudom, hogy képzeltem el, mert egyszerűen még nem tudom, hogy hol vagyok, komolyan mondom. Még nekem egy kérdés, hogy te hogy élted meg a Vegas-i esküvőt? Hát egyszerű és megismételhetetlen. És nem is akarom, mármint egy újra szívesen elmegyek, de... Nem mással. Igen. Brigi marad. Igen, meg vagyunk, igen, köszönöm. Jó, hála az Úristen. Ebbe az életbe. Hát gratulálunk nektek szeretettel, és Dr. Béresnek nagyon szépen köszönjük, hogy gyakorlatilag majdnem 3 óra alatt az Zoltán Erikát is akartam, a Neoton Family. Tessék, megkapta a csomagon. Szabad. Mindig sütjél Zoltán Erikát, mert abban a Csabi nagyon jó, várj. Lesz én nekem nyugodtan a remete lány, lesz egy, igen, mert ezt a Csabi nagyon jól énekli, úgyhogy már is énekel. Nem tudom a szövegét, de a túl szexi lányba is el vagyok, nyugodj meg. Jaj, a szerelemre, nem most nem éneklünk. Sláger reggel. Azt hiszem a Felejtés című Tom Cruise filmben volt az a kérdés, hogy ez a önök hatékony csapat? Igen, hatékony csapat vagyunk. Mi hatékony csapat vagyunk? Hogy a viharban? Igen. Hatékony csapat. Megcsináltuk. Csapjatok bele! Csapjál bele, mert tényleg megcsináltuk. És nagyon itt vagyunk, és Brigi halál boldog, meg a Kania is halál boldog, mindenki teljesen oda van, úgyhogy... És mi is boldogok. Én még énekeltem, igen, és ugye mondanom se kell. Te egész reggel énekeltél, meg táncoltál, de hogy én most így utólag bevallom, hogy tényleg volt olyan pillanat, amikor én azon cidiztem, hogy mi lesz, hogyha nem találunk olyan kívánságot, amihez elérjük a fellépőt is, vagy hát rá tudjuk venni arra, hogy csatlakozzon hozzánk. Te nem paráztelettől? Egy kicsit igen, amikor már a harmadik embert hívtuk, de aztán látod, ez is megoldódott. Hát én mindig találom, érte. Mindenre van ember, azt kell, hogy mondjam. Nagyon valami skubizol arra, Zolikámat. Igen, azt hiszem, hogy a Brigi meg a Tibi már nagyon romantikáznak, ott egyeztetnek, de gyertek egy pillanatra még ide, hát jó lenne, együtt egy boldog Valentin napot kívánjunk a Sláger FM és a Sláger reggel hallgatóinak. Jó, ez lesz a búcsunk már, a jó hétvégét, és akkor 1-2 boldog Valentin napot!